Sziasztok! Sok szeretettel üdvözlök mindenkit a Blockbennek ezen a forgatásán. Itt ül mellettem Krocsek Attila, a Blockben vezérigazgatója. És Veszel Zoltán, Blockben termékigazgatója. Úgy gondoltuk, hogy ez a felvétel egy kicsit más lesz, mint az eddigiek, mert így, hogy megjelent a roadmap, rengeteg kérdést kaptunk, és Attilával leültünk, hogy ezeket kicsit megosztjuk veletek, elmondjuk, hogy mire gondoltuk, mik az elképzelések mögött, és egy kicsit jobban beavatnánk titeket, hogy mit is szeretnénk, mit tervezünk csinálni 2022-ben. Igen. Először is végig szeretnék menni a 21-es évnek a Q3, Q4 időszakain, hogy egy kicsit lássuk azt, hogy egy-két ponton mi történt a cégben az elmúlt időszakban. Először is volt Q3 elején egy teljesen új irány, ami azt jelenti, hogy a BIT termékcsaládnak az első terméke elindult. Elég sikeresen indítottuk ezzel a termékcsaládot, ugyanis a Q4 végére egyébként elérte a 2,5 millió eurót ennek a terméknek a portfólió értéke. Ezen kívül ősszel, szeptember hónapban az EBS-út is tőzsdére vittük, amivel egy hosszú időszak zárult le, és egyébként egy újabb, még hosszabb időszak kezdődött el. A tőzsdére vitel ez egy különleges, unikális dolog volt, ugye ez volt az első ilyen típusú bevezetésünk, amelyet az E-bank tőzsdén hajtottunk végre, és azóta is kint van a termék az E-bankon. Ezek után átjövök a 22-es évre. A 22-es évben, az első negyed évben 2 új termékkel bővült a BIT termékcsalád. Ugye a BIT termékcsaládnak az első termék a Top 20 Plus, ami Top 20 kriptót és arany alapú kriptovalutánkat, plusz az EBS-unkat, plusz egy feltörekvő pool tartalmazó elég komplex termék, Russell Index alapján van egyébként újraértékelve ez az eszköz. Ezen kívül viszont a BIT Atlas és a BIT 5 is elindult most első negyedévben. A BIT 5 az a 4 legnagyobb kriptónak a 80%-os portfólió arányával dolgozik, plusz az EBSO-val, tehát egy elég érdekesen, elég intenzíven követi le a kriptovilágnak, a kriptopiacnak a változásait, sokkal nyersebb, sokkal dinamikusabb tud lenni, mint a Top 20 plusznak a kiegyensúlyozott és arany alapú kriptót is tartalmazó portfóliója. Szóval az 5-ön kívül elindultunk még a BIT Atlasszal is. Az Atlasz az egy unikális termék, ugyanis több különböző kriptokereskedési algoritmust, logikát elegyít maga az egész portfólió. Több típusú kereskedési algoritmus, több típusú piacra tervezett kereskedési algoritmus kereskedik a kriptopiacon, egyébként a Binance platformon, és ő is február hónapban startolt. Ezek a termékekkel ugye folyamatosan van munka, ezekkel a termékekkel folyamatosan foglalkozni kell, és az Atlasszal különösképpen ott lehet látni az egész évben, hogy az Atlasznak a fejlesztései, az upgrade-jei, az Atlasznak a fejlődése az folyamatos. Folyamatosan kerülnek csiszolásra benne algoritmusok, van, amelyik tanul is magától, és ezáltal fejleszti a saját tudását, és ezáltal remélhetőleg a teljesítményét. Van, amelyikre konkrét fejlesztéseket teszünk le, és adott esetben új algoritmus is bejöhet a képbe, és emiatt egyébként egy nagyon jelentős menedzsmentet igénylő történet az Atlasz. És hát akkor elérkezünk a Q1-nek a utolsó pontjához. Nem szeretnénk minden ponton végigmenni a roadmap-en, de a fontosabbakat ki szeretnénk emelni, az pedig a DEX listázás. És jól sejtem, akkor a Zolinak van erről egy pár mondata. Egy pár gondolatot megosztanék ezzel kapcsolatban.
nagyon fontosnak tartom, hogy azért ezt egy picit részletesebben fejtsük ki, mert logikájában és struktúrájában teljesen másképp működik, mint az úgynevezett CX-ek, tehát a centralizált tőzsdék. Ugye a DEX az a decentralizált tőzsdét jelenti, röviden angolul csak DEX-nek, DEX-nek szoktuk mondani. De amikor elkezdünk arról beszélni, hogy mi is egy decentralizált tőzsde, azért itt nagyon sok emberben ilyen kérdések merülnek, hogy igazából ez valójában micsoda. És hogyha nagyon egyszerűen szeretnénk megfogalmazni, a decentralizált tőzsde igazából egy okos szerződés, egy programkód. És hogy ez egy olyan programkód, ami a blokkláncon van tárolva, és azon is fut egyben. És azáltal, hogy blokkláncon van tárolva, ugye innentől ez egy publikus kód. Tehát a Facebook is egy programkód, meg az Instagram is egy programkód, de ezek nincsenek publikusan megosztva az embereken. Nem lehet végigmenni minden soron, hogy ez hogyan van megírva. Az első DEX, decentralizált tőzsde, ez az Uniswap volt, ami 2018 novemberében indult, és ha ma megnézzük, ugye kicsit hosszabb, mint 3 évről beszélünk, ma ő a 26. legnagyobb kripto, és közel 6 milliárd dollárnyi market capje, tehát ilyen, nem akarunk szakszavakat használni, tehát market capje van, és igazából ezek a decentralizált tőzsdék 18 óta egy nagyon-nagyon dinamikus fejlődésen mennek keresztül, most több mint 100 tőzsde van csak a CoinMarketCap-en listázva, és minden DEX egy decentralizált tőzsde, de mostantól csak DEX-nek hívom, minden ilyen DEX egy blokkláncon fut. Ha az Uniswapot hozzuk példának, ő ugye az Ethereum hálózaton fut, de vannak még nagyon nagy decentralizált tőzsdék, például a PancakeSwap, az pedig a Binance Smart Chain-en fut. Ha a decentralizált tőzsdékről beszélünk, egy másik nagyon fontos, hanem, hogy akkor tudjuk, hogy mi az a decentralizált tőzsde, ez egy programkód, de akkor mi a különbség egy centralizált tőzsde és egy decentralizált tőzsde között? A centralizált tőzsdék alatt ugye azt értjük, amivel nagyjából mindenki biztos, hogy már találkozott, Binance, a Coinbase, az Kraken, az OKEx, minden tőzsde, amit az L-Bank, a Whitebit, minden tőzsde, akivel eddig úgy nagyjából az emberek találkoztak, azok a centralizált tőzsdék. És egy nagyon fontos különbség a kettő között, hogy a centralizált tőzsdék mögött van egy jogi entitás. Van egy cég, egy szervezet, van egy alapítvány, van egy valamilyen jogi entitás, ami egy adott jogi környezetben működik. Ez a jogi környezet természetesen változik, hogy ő a kriptot milyen szinten kontrollálja, de hogyha bármilyen eset van, akkor azért tudjuk, hogy ez ide van bejegyezve, ezek a jogi szabályok érvényesek rá, ha esetleg bármilyen probléma van, akkor tudjuk, hogy kit keressünk. Ezzel szemben a decentralizált tőzsdék, miután egy programkód, ugye egyből felveti a kérdést, hogy egy publikus blokkláncon világon futó programkód, az melyik országhoz tartozik? Ki az, aki e fölött ilyen jogot tud gyakorolni? És ugye ez egy nagyon-nagyon fontos különbség, és ez az, amitől az nagy blockchain hívők mindig izgalomba jönnek, és úgy gondolják, hogy ez az a forradalmi dolog, amire vágytak, hogy egy decentralizált tőzsde ebből a szempontból abszolút nem tudunk mögé tenni egy ilyen cégszerkezetet, és pontosan ezért adott esetben, hogyha a jogi helyzetben változás van, amit azért látunk, hogy az elmúlt években akár Amerikától, Kínáig, Indiától, Oroszországig, azért az állam, hogy a kriptóhoz hogyan állt hozzá, az folyamatosan változott, és ebből a szempontból egy decentralizált tőzsdére ezek a változások nem tudnak olyan szinten kihatni, mert ez olyan, mintha azt mondjuk, hogy az interneten vannak rajta, hogyha nagyon egyszerűen fogalmazok. Viszont ebből fakadóan természetesen, hogyha adott esetben valamilyen kérdés felmerül, akkor nincs mögött egy entitás, akit meg tudunk keresni, hogy történjen. Nincs mögött egy support, akit meg tudunk keresni, hogy ő kezelje már a problémámat, mert elhagytam a jelszavamat, vagy valami ilyesmi. Viszont a másik oldalon pedig ugye itt van az előnye, hogy ebből a szempontból mondhatjuk azt, hogy sokkal rezisztensebb ezekre a jogi változásokra, és bizonyos szempontból mondhatjuk azt, hogy nagyobb stabilitást is ad a rendszernek. Abszolút, és akkor itt csak annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy azért lehetett hallani róla, hogy a kínai államnak a hozzáállása az jelentősen változott az elmúlt hónapokban a kriptovalutákhoz és a kriptovaluta használóihoz. Itt most negatív irányú hozzáállásváltozás történt, aminek az eredménye egyébként az, amit a piacon lehet látni, hogy a kínai gyökerű, vagy Kínához köthető, vagy akár konkrétan kínai magánszemélyeknek a centralizált tőzsdei kiszolgálása az drasztikusan csökken. A legtöbb tőzsdére már kínaiak nem is tudnak regisztrálni,
és olyanokat is lehet hallani, hogy a kínai ügyfeleket egyébként kitessékelik ezekből a szolgáltatásokból, és ezek a kínai tömegek, ezek a decentralizált tőzsdék világa felé mennek nagyon erősen. Ezért is tartottuk fontosnak, hogy a decentralizált irányba nyissunk mi is, mert nagyon, nagyon megerősödik a decentralizált tőzsdék világának az egész ökoszisztémája. Így van, így van. Szadom. Nem, nagyon jó, mert amúgy nagyon hosszú lenne, és jó, hogyha ha hozzáteszed ezeket a gondolatok, és ezek nagyon fontos gondolatok, hogy igen, amit mondtál Kínával kapcsolatban, ez abszolút így van, és hogy igen, és hogy egy nagyon komoly dinamika indult el a decentralizált tőzsdék fele. Tehát az egyik nagy különbség a centralizált és a decentralizált között ez a mögötte lévő jogi entitásnak a szerepe. A másik nagyon nagy különbség, hogy ezek az eszközök fölött, a különböző kriptovaluták fölött mennyi a te kontrollod. Ez se hangzott nagyon szépen, de hogy egy centralizált tőzsdénél, ugye ott neked szintén van számlaszámod, van bitcoin, ethereum, mindenféle kriptót be tudsz utalni, de igazából ezekhez a számlákhoz neked nincsen meg a privát kulcsod, tehát ezek fölött neked nincs teljes kontrollod. Igazából a tőzsde gyakorolja a kontrollt a te eszközeid felett. És ezzel szemben ugye egy decentralizált tőzsdénél ez teljesen másképp működik, mert ott a kereskedés nem úgy történik, hogy én beutalom a pénzemet a tőzsdére, és utána csinálok valamit, hanem az én pénzem az én walletemben van, amihez a privát kulcsom, tehát magyarul ez teljesen az én tulajdonomban van, és én gyakorolok teljes kontrollt az eszközeim felett. Ezt azért nagyon fontos megemlíteni, mert azért nem kell messzire mennünk, hogy találjunk példákat, hogy a centralizált tőzsdékkel igenis, hogy hát minden évben valami történik, és itt még a legnagyobbak sem feltétlenül kivételek, hogy valami nem történik velük, de hogy pontosan abból, hogy ezeket egy cég irányítja, és a cég dönti el igazából, hogy ezeket az eszközöket hogyan kezeli, milyen szempontból kezeli, mi az ő biztonsági protokollja, amit alkalmaz, és ezekre egy külső embernek igazából nincs rálátása. Míg egy decentralizált tőzsdénél a walletemben van az én kriptóm, és ezzel amikor én kereskedni akarok, akkor beutalom, megtörténik a kereskedés, és ugyanebben a walletemben visszakapom az ellenértékét. És most nem megyünk végig egy konkrét példán, ami még fontos megjegyezni, hogy nagyon sokszor mondják, hogy a centralizált tőzsdéknél azért a kezelési költség egy kicsit alacsonyabb. Ugye alapvetően azt mondjuk, hogy egy ilyen 0,2-0,1% minden kereskedés után, még egy decentralizált tőzsde azért 0,3% körül szokott elindulni. Ez így van, viszont ha csak a kereskedés ezt a trading fee-ket nézzük, akkor ez valóban így működik, viszont tudjuk, hogy amikor vannak tőzsdék, hogy amikor beutalunk, van egy minimum beutalás, ahol ők valamennyit adott esetben levonnak, amikor kiutalsz, akkor is adott esetben levonnak bizonyos százalékokat a díjakból. Tehát, hogyha ezeket összeadod, akkor alapvetően már nem olyan nagy a különbség, de ha csak a kereskedési díjakat nézzük, akkor azért egy centralizált tőzsde alapvetően olcsóbban tudsz rajta kereskedni, mint egy decentralizálton. És egy utolsó szempontként mondani egy különbségben, ez pedig a likviditás, hogy a centralizált és a decentralizált tőzsde között, ugye a centralizált tőzsdén ott többféle szempontból biztosítják a likviditást. Egyrészt, hogyha te beutalod a kriptodat, és egy pozíciót foglalsz, ezáltal te is részese leszel, vagy lehetsz ennek a kereskedésnek, plusz még a tőzsdéken vannak olyan szolgáltatók, akik ezt a likviditást biztosítják, hogy a kereslet és a kínálat, az adó és a vevő viszonylag gyorsan és könnyen megtalálja egymást, és ez a forgalom gördülékenyen menjen. Ezzel ellentétben a decentralizált tőzsdéknél viszont a likviditást azt alapvetően nagyon sok esetben megnyitják, tehát mindenki részt tud venni abban, hogy likviditást biztosít. Mondok egy nagyon egyszerű példát, egy Ethereum USDT pára, ha én beutalok pénzt, Ethert és USDT-t annak arányába, hogy ők ezt meghatározták, ahogy a forgalom megy a tőzsdén, én ebből részesedek. És ebből a szempontból a decentralizált tőzsdék egy új lehetőséget biztosítanak az embereknek, mert igenis, hogy a kriptodat be tudod tenni likviditás biztosításként, és a forgalomból te is részesedsz. Igazából nem kamat, de valamilyen egy jutalék azután, hogy a pénzed ott van. Igen. Ennyi volt a DEX-es? Ennyi volt a DEX-es, és menjünk tovább. Menjünk, igen. Számos kérdést kaptunk az EBSO árfolyamával kapcsolatosan, hogy is működik az EBSO kint a világpiacon, és milyen hatások befolyásolják az ő árfolyamát, az ő működését. Ezt a kérdést én 2 csoportra osztanám. Az egyik csoport a direkt
hatásoknak a csoportja, a második pedig az indirekt hatásoknak a csoportja. A direkt hatások csoportjába a tőzsdei háttér tartozik bele. Itt az L-bank az, amin jelenleg kereskedhető az EBSO. Az L-bankkal eddig is folyamatosak voltak az együttműködéseink, és ezután is folyamatos marketing együttműködések lesznek. Voltak és lesznek is különböző akciók. Itt a Zoli aktívan részt vesz ezekben a L-bank saját ügyfélbázisát mozgósítani kívánó marketing akciókban. A tőzsdei hatásoknak a másik fele pedig, amiről eddig az Zoli beszélt, az pedig a DEX-ek irányába való fordulás, tehát az EBSO új tőzsdén is meg fog jelenni, egy DEX típusú tőzsdén is meg fog jelenni, aminek reményeink szerint pozitív hatása lesz az EBSO árfolyamára. Az indirekt hatások között több mindent fel lehet sorolni. Az egyik erős indirekt hatása a blokkban saját termékeinek a működése. Például a bit termékeknek a működése. Ugye mind a tranzakciókból, mind a nyereségből, mind részesedik az aranypool, és az aranypoolon keresztül, bár tudjuk, hogy ennek nincsen mindig teljesen direkt hatása az EBS árfolyamára, de az aranypoolnak a növekedése mind gramban, mind euróértékben kifejezve, az mind-mind pozitív hatásokat gyakorol az EBSO árfolyamára. A marketing tevékenység is pozitív hatást gyakorol az EBSO árfolyamára. Itt a social médiára nagy hangsúlyt fektetünk ebben az évben. Külön programok indultak el a social média jelenlétünknek az erősítésére, javítására. Érdekes dolog még az aranypool tekintetében, ami indirekt hatást gyakorol ugye az EBSO-nak az értékére, az, hogy az elmúlt időszakban, hát sajnos szerencsétlen események folyamányaként is, de az arany árfolyama az jelentősen megemelkedett. Egyébként ebben az emelkedésben nagyon sok, már hónapok óta húzódó piaci hatás is megjelenik, ugyanis amúgy a nagykereskedői aranypiacon már hónapok óta hiány mutatkozik egyébként, tehát sokkal nehezebb nagy mennyiségű aranyhoz jutni, mint egyébként egy novemberi időszakot megelőzendő. Ez egyébként az inflációs hatásokra is visszavezethető, az infláció miatti aranyvásárlásokra is visszavezethető. Tehát az arany árnövekmény az direkt hatást gyakorol az aranypool érték növekményére. Itt pár hetes időszakban is egyébként több mint 10%-os, 13%-os értéknövekedést tudott elkönyvelni. Az egy EBSO mögötti arany is, és az egész aranypool euróban kifejezett értéke is. Tehát ennek is pozitív hatása van az EBSO működésére. És ezen kívül még, mint az EBSO működését pozitívan befolyásoló tényező, a Natrix platformnak önmagában a teljesítmény és önmagában a működése is ide tartozik, amiről majd még fogunk beszélni ebben a beszélgetésben, de minél nagyobb a használata a Natrix platformnak, annál jobb hatásokat tud végrehajtani a Blockstock Pool növekedésének, gazdagodásának irányába. Ezek voltak a témák, amiket szerettem volna az EBS-vel kapcsolatosan elmondani, és akkor én azt gondolom, hogy fussunk tovább. Igen, és ugyanide kapcsolódik igazából a következő pont a Q2-ben, ez az új BNOX partnerség, mert ugye arról beszélünk, hogy mi az, ami növelné az EBSO értékét, és ugye van egy termékünk, egy nagyon jó aranyalapú, nevezzük stablecoinunk, amit nagyon szeretnénk 2022-ben sokkal impozánsabb helyre emelni, és az új partnerség alatt azt értjük, hogy fogunk keresni, és folyamatosan keresünk is olyan lehetőségeket, meglévő potenciális vagy jövedelmnövelő partnerekkel, a BNOX-nek helyet találnánk, ahol a forgalom, a BNOX által gerjesztett forgalom, amiből szintén részesedik az aranypool, ugye ezt tudnánk növelni. Itt nagyon sok minden szóba jöhet, nagyon sok koncepció is fut párhuzamosan, de úgy gondoljuk, hogy a jelenlegi blokkban
termékportfólióban azért a BIT termékcsalád a legdominánsabb szerepet képviseli. Idén, 2022-ben nagyon szeretnénk, hogy a BNOX is sokkal nagyobb szerepet kapjon, és hogy megtaláljuk neki azt a helyet, és ez egy picit kapcsolódik a következő pontra is, amiről szintén szeretnék beszélni, ugye írtuk a Q2-be, ez az átjárhatóság a BSC, Polygon vagy a Cardano hálózatok valamelyikével. Jelenleg még mindig az Ethereum hálózat díja nagyon magas. Igen. És az összes hálózat, bármelyiket ebből a háromból nézzük, mindegyik a tört része lenne ezeknek a költségeknek. És ez az egyik fő szempont, hogy mi is miért gondolkodunk azon, és nézzük, hogy ebből a háromból melyik lenne az, ahova a BNOX-el, vagy akár az EBSO-val is be tudnánk kerülni. Nagyon fontosnak tartjuk, hogy ugye beszéltem korábban a DEX-ekről, hogy mindegyik a saját hálózatán fut. És ez azt jelenti, hogy a BSC-nek ugye megvan a PancakeSwapja, de van neki egy másik tőzsdéje. A Cardano-nak is most indult a SundaeSwapja 1-2 hónappal ezelőtt, megvan a saját DEX-e. Egyéb hálózatok, ha most a Solana-ról beszélünk, neki is megnyílt a saját DEX-e. Ezek a DEX-ek most a hálózat függvényében, annak függvényében, hogy a community mennyire erős, nagyon-nagyon gyors fejlődést mutatnak. Konkrétan példaként mondom, a BSC ugye már nagyon nagy, a világ második legnagyobb ilyen decentralizált tőzsdéje, de például a Cardano SundaeSwapja, ez az új DEX-e, ez nagyon-nagyon dinamikusan fejlődik, és úgy gondoljuk, hogy egy ilyen most induló helyre, ha BNOX-et gyorsan be tudnánk tenni valamilyen formában, egy-egy kereskedési párban megjelenne, találnánk esetleg ezen a Cardano hálózaton, vagy a BSC hálózaton működő induló cégeket, akikkel valamilyen formában tudnánk együttműködni, ezáltal a mi BNOX-ünkre is egy sokkal nagyobb community, egy sokkal nagyobb érdeklődés, és sokkal több lehetőség lenne a mi esetünkben. Tehát 2022-ben ez a pont, hogy megjelenjünk egy másik hálózaton, ez már előkészítés alatt van. Nézzük azt, és akkor itt ezt még elmondjuk, hogy azért azt tudjátok ti is, hogy ugye a jelenlegi, tehát a cég, a felétek van egy vállalása, hogy minden egyes EBSO kereskedésből 5+1%-ot elvonunk. Ezt azért fontos kiemelnem, mert amikor egyéb hálózatokról beszélünk, ott azért meg kell néznünk, hogy az az üzleti logika, amit az Ethereum hálózatba be tudtunk építeni, ezt hogyan tudnánk adott esetben egy Binance Smart Chain-en, vagy akár egy Polygonon, vagy egy Cardanon, milyen szinten lehet ezt implementálni, mert miután ez egy vállalás, ezért ezen nem tudunk engedni. És csak olyan hálózatra fogunk tudni menni, ahol ezek a feltételeket ugyanúgy tudjuk csinálni, mint ahogy ezt az Ethereum hálózaton is megcsináltuk, de ettől függetlenül nagyon bizakodóak vagyunk, hogy ebből a háromból az egyiket a Q2-ben meg fogjuk tudni oldani, és meg tudunk jelenni. Példaként mondom akkor, hogyha ezt a BSC-n oldjuk meg, amire jó esélyt látunk, akkor ez azt jelenti, hogy a BNOX és adott esetben az EBSO is meg tud jelenni a PancakeSwapon, ami egy nagyon nagy előrelépés lenne nekünk. Igen, és a partnerség, tehát a BNOX partnerséggel kapcsolatosan ezek az előkészítések, amikről az Zoli így feltételes módon beszél, ez azt jelenti, hogy nem csak a hálózatot, hanem a lehetséges partnereket is, azon a hálózaton lévő olyan partnereket, akikkel az egész BNOX forgalom ugye dinamikusan tud nőni, azokkal is tárgyalásban vagyunk, és az egész Matrix dönti azt el, hogy a nap végén melyik mellett tesszük le a voksunkat. Hogy olyan partner és olyan technológiai megoldás, vagy olyan partnerek és olyan technológiai megoldás tudja támogatni a BNOX-nek az életét, ami a lehető legnagyobb növekedési potenciával kecsegtet. Igen, és ugye ez azért is áll a szívünkhöz nagyon közel, mert ahogy említetted, az arany árfolyama most úgy néz ki, hogy elindult egy ilyen újabb és újabb magasságokba. Ez biztos, hogy ezt mindenki érzékeli, és hogy biztos, hogy ez egy nagyon jó lehetőséget jelent nekünk a BNOX-ünkkel. Igen, abszolút. Hogyha megyünk tovább, akkor látható még itt az évben a Natrix platformmal való folyamatos foglalkozás és fejlesztés. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy a Natrix platform az egy hatalmas fejlesztési cikluson átesett blockchain platform, ami sok évet és sok millió eurót temésztett fel az eddigiekben, viszont nagyon büszkék vagyunk rá, hogy elértük vele azt, hogy Európában elsőként egy jegybank, egy pénzügyi szabályozó ügynökség
engedélyt adott pénzforgalmi szolgáltatásra blockchain alapokon, és ez a Natrix blockchainen fog tudni futni. Tehát a Natrix megugrotta azokat a szabályozói elvárásokat, hogy egy Európai Uniós hatóság pénzforgalmat tudjon ráengedni, mint banktitok, mint biztonság, mint GDPR és számos olyan megfelelés, például számviteli megfelelések figyelembevételével, amit egyébként eddig még más nem tudott megugrani. Úgyhogy látjátok is ebben az évben, a negyedik negyedévben indul az első olyan szolgáltató, aki a Natrix blockchain platformján pénzforgalmi szolgáltatást fog nyújtani. Úgyhogy mindenkinek ajánlom figyelmébe egyébként a natrix.io-t, mint weboldalt, azon információkat egyébként el lehet érni. Ezen kívül a BlockBNP-ről is érkeztek kérdések az elmúlt hetekben. Hogy lesz megvalósítva és milyen módon lesz megvalósítva. Itt azt a döntést hoztuk, hogy az üzleti érdekeket a lehető leginkább figyelemben tartva, hogy a lehető legnagyobb felhasználhatósága és legnagyobb forgalma tudjon lenni a BlockBNP-nek. A BlockBNP szolgáltatási struktúráját, tehát a QR kódos fizetést, azt a Natrix platformon keresztül a új pénzügyi szolgáltató, az elektronikus pénzintézet keretein belül fog megvalósulni. Tehát a blokkban tekintetében azt a döntést hoztuk, hogy a blokkban applikációban ezt nem valósítjuk meg, viszont a pénzügyi szolgáltatói keretrendszerben igen. Ez még egyszer mondom, hatalmas, összehasonlítható nagyobb felhasználási lehetőséget mind ügyfélbe, mind forgalomba jelent. Tehát összességében az egész üzleti ökoszisztéma egyébként jobban jár ezzel a döntéssel, mint hogyha ezt a blokkban keretein belül valósítjuk meg. Ezen kívül neked van még? Hát itt van még egy kérdés, amire úgy érzem, hogy válaszolnunk kell, és ez egy nagyon direkt kérdés. Melyik DEX-re megyünk ki? Te is erre gondoltál, gondolom. Igen. Én korábban vázoltam, hogy amikor arról beszélünk, hogy egy DEX-re kimegyünk, főleg, hogyha arról beszélünk akár, hogy másik hálózat, ennek meg kell felelni a jelenlegi üzleti logikánknak. És éppen ezért, még mielőtt mindenki szeretne nagyon nagyot álmodni, amit mi nagyon próbáltunk, de itt most nem az Uniswap és nem a SushiSwapról beszélünk, ami az Ethereum hálózat két legnagyobb decentralizált tőzsdéje, hanem a Dodo decentralizált tőzsdére megyünk, ami utánuk következik már a sorban, és igazából, amikor oda meg lehet nézni, fel lehet menni, itt fogunk elindulni BNOX és LBSO párokkal, és igazából nagyon szeretnénk, ugye, ahogy írtuk, következő év Q2-jébe, és hogyha tovább tudunk lépni, mert nekünk a DEX-ek nagyon sok lehetőséget biztosítanak, mind ügyfélkörben, mind potenciálisan az, hogy az emberek egy wallet-en keresztül tudnak trédelni. Tehát csináltunk már amákat, ahol az emberek mondták, hogy nekünk nagyon tetszik az EBSO, de nem biztos, hogy mi ezért egy tőzsdére fel akarunk regisztrálni. Ezzel ellentétben, ugye, ha egy decentralizált tőzsdén vagyunk, akkor nem kell sehova regisztrálnod, ott a walleted, meg tudod csinálni a tranzakciódat, és hozzá tudsz jutni az EBSO-hoz. Tehát partnershipekbe, együttműködésekbe, közösségbe, ahhoz, hogy emberekhez eljussunk, ezekbe a DEX-ek nekünk nagyon fontosak, mint blokkban. Mint látjátok, a roadmap-en ott is mutatjuk, hogy erre nagyon komoly hangsúlyt fektetünk, és úgy gondoljuk, hogy a Dodo az egy nagyon jó kezdés lesz, ahol el tudunk indulni, és utána megpróbálunk gyűjtjük a tapasztalatokat, és megpróbálunk tovább lépni. Igen. És akkor zárásként akkor a Q4 utolsó pontjára szeretnék egy kis figyelmet fordítani, hogy a BIT portfólió érje el a 10 millió eurós portfólió értéket. Mi nagyon hiszünk benne, és azt gondoljuk, hogy a kriptopiac önmagában is borzasztó potenciálval rendelkezik, a mostani állapotában pedig különösen, és azt gondoljuk, és abban hiszünk, hogy a bit termékeinknek a működés és a kriptopiacnak a potenciálja együttesen hordozza magában azt a lehetőséget, hogy elérjük ezt a 10 millió eurós bit portfólió célunkat. Ez jó lesz az ügyfeleknek, jó lesz az EBSO-nak, jó lesz az egész ekoszisztémának.
Hát nagyon szépen köszönjük, hogy végighallgatatok minket. Köszönjük szépen. Reméljük, hogy tudtunk válaszolni azokra a kérdésekre, amiket feltettetek. Reméljük, hogy tudtunk hasznos információkat adni a blogban ennek a 22-es évéről. És hát reméljük, hogy a lehető legnagyobb sikerrel fogjuk tudni zárni ezt a forgatást elsősorban, másodszorban pedig ezt a negyedévet, és persze aztán az évet. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen, sziasztok! Sziasztok.